Ez mi? Köszönjük már jól. Oda menjek. Megnézzük a motorokat! Ja, Rácsi, nyugodtan! Akkor menjünk ma, hadd nézzék meg a motorokat. Na? Get ready with me, srácok! Júj!
Anyádat. Most fogtam legalább. Kutya nagy bassza. Te kutya mindenit. Ez nem hiába nem elvett találva. Azt a kutya! Ez nagyon kuplungos! Ezek normálisak? Nagyon jó a helyzet. Jó a hely, csak Pocakban lefutom. nem bírnak itt magukkal, úgyhogy ez megy a rendőrségre. És ennyi. Amúgy ott tényleg mi történik? Ez a Pokémon Catch-em-all? Ez a Pokémon... Állj a kezem. Haza kéne érnem sötétedés előtt, hogy ne verjék szét a fejem a rendőr. Na jó van, köszönjük a 1%-on. Csá.